vendégeink. A Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola Kovács Mihály Általános Iskolai Tagintézményének nevelőtestülete, az Alsós Munkaközösség, és a magam nevében szeretettel köszöntök minden kedves megjelent vendéget. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Szepesi Tibor képviselő urat, a nyolcas számú választókerület képviselő. Laci Dénesné, a Kovácsos Gyermekekért Egyesület vezetőjét. Lósz Csillát, a Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola intézményvezetőjét. Török Csillát, a Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola intézményvezető helyettesét. Lévainé Kovács Rózát, a Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola intézményvezető helyettesét. Rappáné Papp Ágnest, a Kovács Mihály tagintézmény vezetőjét. Köszönjük minden megjelent intézményvezető helyettest, intézményvezetőt. Köszöntöm továbbá megjelent kedves nyugdíjas kollégáinkat, akik tudtommal már a helyüket elfoglalták odafönn, de távollétükben köszöntöm Kazár Imréné, dr. Kovásné Mikola Éva és Rászné Kovács Éva nyugdíjas kollégáinkat, akik segítségünkre voltak, és jelenleg is segítségünkre vannak a verseny lebonyolításában. Nagy szeretettel köszöntöm a felkészítő pedagógus kollégákat, a kedves szülőket, minden kedves megjelent vendéget. Megkülönböztetett tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket, kedves versenyző, megjelent versenyző gyerekek. 6. alkalommal rendezzük meg városi helyesírási versenyünket, melyhez idén tojásvarás címmel ökutárt pályázat is kapcsolódott. Felkérem Nyíriné Kátai Katalin tanítónőt, kollégámat, ökutárgazdát, nyissa meg a beérkezett pályaművekből készült kiállítást. Tisztelettel köszöntök én is minden kedves megjelent vendéget, és valóban az idén 5. alkalommal rendeztük meg a városi szintű kézműves ökopályázatunkat, ami tulajdonképpen háttérrendezvénye a helyesírási versenynek. Az első évben magvakból készítettek a kis diákok alkotásokat, majd kavicsból, fából, parafából, illetve kagylóból, és az idén pedig tojáshéjból hirdettük meg. Én azt gondolom, hogy most is beindult a fantáziája a gyerekeknek, szülőknek és pedagógusoknak egyaránt. Ha közelebbről megnézitek a tárgyakat, valóban minden csupa tojáshéjból készült, akár festve, akár natúrban. A munkákat egy kívülálló zsűri bírálta. Nyugdíjas kollégáimnak itt szeretnék köszönetet mondani, Rászné Kovács Évának, Kazár Imrénének, és nem nyugdíjas, de iskolánkból távozott Antalócini Balog Ágnes volt a 3. zsűritag. Az eredményhirdetésre délután 4 órakor kerül sor, oda is mindenkit szeretettel várunk, ami egyszerre lesz a helyesírási versenynek a díjkiosztójával. Igazából a gyerekek fantáziájára épült, ugye, meg a segítőikre minden, és én ezért is mondom, hogy mindenki jól mélyedjen el a kiállítási darabokban, közelebbről is nézzétek meg, és itt szeretnék gratulálni minden egyes alkotónak. Várunk mindenkit a délutáni díjkiosztón. Hallgassák meg Tóth Bence első osztályos tanuló szavalatát. Tóth Elemér, vers az anyanyelvből című versét mondja el. A felkészülésben Tóth és Szűcs Judit kolléganőm Bence édesanyja segítette őt. Tóth Elemér, vers az anyanyelvből. Magyar csak addig lehetsz, amíg nyelvedet őrzöd. Naponta
Ezer év csodája ez, akár a saját bőrön. Az anyanyelv joga, a legmagasabb törvény, nem nyelheti el soha semmilyen gonosz örvény. A tisztaság, a szellem minden szavában ragyog, nem kell tán vezekelni, ha hűséges vagyok. A bölcsőben jövőt hagy, újabb ezer évre, tartása nyit, gyógyít, baj, tanít, igazra, szépre. Hát ne tagadd meg soha, mert ez a gyökér táplál, bizony mondom ostoba, aki idegenül kántál. Ember csak addig lehet, amíg nyelvedet őrzöd. Naponta csodát tehetsz, ez lesz az erődöd. Megkérem Szepesi Tibor képviselő urat, nyissa meg a versenyt. Tisztelt vendégek, kedves versenyzők, felkészítők, először is engedjék meg, hogy átadjam Dobos László polgármester úr jó kívánságait, aki hivatalos elfoglaltságai miatt nem tudni lenni a mai megmérettetésen. Amikor felkért arra, hogy helyettesítsem ezen a megnyitón, akkor ugye végig gondoltam, hiszen a tavalyi évben is hasonló versenyen mondtam a megnyitót, és akkor ugye arról beszéltünk, hogy a magyar anyanyelv és a számítógép világa mennyire fér egymással össze. Örömmel látom, hogy milyen sok fiatal van körünkben is, és nyilván mindenki használ számítógépet. És akkor azt gondoltam, készülve a mai napra, hogy egy kicsit tovább gondolom a tavalyi megnyitó szövegét, beszédet, és egy takítva a hagyományokkal egy személyes élményt osztanék meg az itt lévőkkel. Én is, mint ahogy nagyon sokan, ragaszkodunk a régi beidegződésekhez. Talán sokan meg fognak mosolyogni. Én még a szövegszerkesztőn, a számítógépen az 1997-es Word szövegszerkesztőt használtam nagyon sokáig, amin ugye van egy olyan gomb, hogy biztos jobban tudjátok, amit ha rosszul írom a szavakat, akkor aláhúzza ilyen szép piros hullámvonallal, semmi gond, jobb egérgomb, javít, és akkor beteszi azt a szép szót, amit ugye oda való a szövegbe. Eljutottam addig, én is, mint nagy felhasználója a szövegszerkesztőnek, nyilván ezt megtanulta az ember, kijavította azt a szöveget, amit vétett, hosszú beszédekben, hosszú beszámolókban, több oldalon keresztül, amikor elfárad az ember szeme, elfárad az ember keze és félreüt egy-egy billentyűt. Persze megtanultuk ezt a funkciót, megtanított a gép arra, hogy hogyan kell használni, mi az a szinoníma szó, amire ki lehet cserélni, és persze pillanatok alatt ki lehetett így javítani a szöveget. Aztán jött a váltás az én életembe is. A tavalyi év végén, haladva a korral, a 2016-os Word szövegszerkesztőt sikerült a számítógépre telepíteni, amely teljesen más ikonrendszer, aki ismeri a számítógépet, az tudja. Egy teljesen más ikonrendszer, de hozzá kell szokni, meg kell tanulni. Én is nekiálltam és megtanultam. Egy funkció nem változott a szöveg szerkesztőbe, aláhúzza a gép, ha rosszul írom a szót. Jobb egérgomb, javít. Na, innentől jött a meglepetés, hiszen felnőtt egy számítógépes generáció, és ti már egy újabb generáció vagytok, felnőtt egy számítógépes generáció, aki nem csak használja a számítógépet, ugye a Word 2016-ról lévő szó, hanem ez a generáció már írta ezt a programot, és olyan szavakat kezdett használni, amit én nem is ismertem, nem is tudtam. Olyan szöveget, olyan szavakat ajánl föl javítani, ami az én szóhasználatomban még megvan, de a gép már nem ismeri. El kell kezdeni tanítani a gépet, és hát eljutottunk oda, hogy most már azért elég sok szót fölismer a gép, de még a mai nap, amikor próbáltam készülni erre a megnyitóra, akkor is egy csomó olyan szóval találkoztam, amelyet a legújabb számítógépes szövegszerkesztő nem ismer. Úgyhogy valóban fölnőtt egy generáció, nem az a
generáció, amit mi mindig mondtunk, hogy mögöttük van a generáció, hanem ez egy még újabb generáció, aki már egy teljesen új nyelvet használ, egy teljesen új számítógépes nyelvet használ, nyilván ezzel írja a programját. Tanítani kell egymást, én tanítom az újat, a gépet, a gép tanít engem az új szavakra. Nyilván ti is fogtok majd ezzel találkozni, azt gondolom, hogyha leültök egy szövegszerkesztő elé. És hát ugye itt jön az a mondat, amely minden nyelvtani verseny megnyitóján el kell, hogy hangozzék. Széchenyi István jól ismert gondolata, miszerint nyelvében él a nemzet. Nyelvében él, hol máshol, ha nem abban. Még inkább csak a saját nyelvében, mely meghatároz múltat, jelent jövőt, összekapcsol és egyfajta biztonságot ad, még a számítógépek programozói világában is. Felgyorsult az életvírmusunk, rövid idő alatt sokkal, de sokkal több információt kell átadnunk és befogadnunk. De a nyelv összetart minket, közös emlékezetünk záloga, jövőnk meghatározója. Kötelességünk gondozni, félteni, mert a magyar nyelv csak a miénk, és csak akkor tudjuk más nyelvét is tisztelni, ha becsüljük a sajátunkat. Bízom abban, hogy a verseny sok pluszt ad a résztvevőknek, meggyőzve minket arról, hogy érdemes az anyanyelvi kultúrát ápolnunk, a színvonalas fejlődését, akár a számítógépek folyamatos tanításával is segítenünk. Ehhez a munkához kívánok a felkészítő pedagógusoknak további hitet és kitartást, a szervezőknek, a zsűrinek, és nem utolsó sorban nektek, kedves versenyzők, sok sikert a mai versenyhez. Köszönöm szépen. Képviselő úr megnyitó szavai, és most pedig Kis Ferencné Vira néni, a versenyszervezője, a kedves versenyző gyerekekhez szeretne szólni. Gyerekek, néhány nagyon fontos a versennyel kapcsolatos jó tanács fog elhangozni, hallgassák a figyelemmel. Nagyon sok szeretettel köszöntöm minden kedves vendégünket ezen a versenyen. Külön köszöntelek benneteket, kedves versenyző gyerekek. Gondolom, hogy megtudom, hogy már nagyon izgultok, csak néhány fontos információt szeretnék nektek elmondani. Nagyon jó munkát kívánok nektek, nagyon sok sikert. A tanítónéni természetesen elkísérhetnek benneteket. Azt szeretnénk kérni, hogy csak éppen annyi legyen, hogy beengeditek őket, hogy minél hamarabb elkezdhessük, és a felnőtteket várjuk az első tanteremben egy kis közös beszélgetésre, amíg a gyerekek dolgoznak. Hát akkor versenyre ter, mindenkinek jó munkát kívánok! Szepesi Tibor képviselő urat faggatom arról, hogy milyen is a helyes írással való viszonya, hiszen itt a megnyitójában elmondta, hogy ez az új Windows micsoda trükköket ad önnek is föl, de egyébként gyerekkorában szerette a helyes írás órákat. Az órákat nagyon szerettem, főleg a magyar irodalom órát. A helyes írással néha hadilában álltam, de lehet, hogy erről a pedagógusokat kellene kérdezni, mondjuk a gimnáziumban Rideg István tanár urat, hogy ő hogy ítélte meg az én helyesírási tevékenységemet. Nyilván az ember folyamatosan fejlődik és egyre jobban odafigyel egyébként arra, hogy hogyan használja a magyar nyelvet, nem csak beszédben, hanem természetesen írásban is. Ahogy egyre több feladat adódott ezeknek a gyakorlására, ugye a különböző beszámolók, előadások, beszédek, és sorolhatnám tovább, hogy mi mindennek a megírására. Természetes, hogy egyre többet fejlődik az ember, egyre jobban odafigyel, megtanulja azokat a fortéjukat, amelyre oda kell, hogy figyeljen. És hát nyilván ez az óriási felelősség is, hiszen az írásos anyag megmarad, folyamatosan visszanézhető, ellenőrizhető, egyfajta az utókor számára egyfajta lenyomatot is ad, és hát természetes, hogy ebből a szempontból azért folyamatosan figyelni kell, óvni, védeni a magyar nyelvet. Reméljük, hogy a most versenyzők ezt megfogadják, és felnőtt korukban is jó helyesírók lesznek.
Igen, ahogy öregszünk, egyre komolyabban kell venni minden ilyen témát, és azt gondolom, hogy ez a nagyon jó ebben a versenyben. Az idősebb pedagógusok, szülők átadják tudásukat a gyermekeknek, és hát ahogy a megnyitóban is mondtam, ugye a számítógép világában, amikor javít helyettünk a gép, akkor nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy elfogadjuk-e azt a javítást, amit felajánl számunkra egy számítógép, amelyet nyilván programoztak valakik, betáplálták ezeket a szavakat, vagy ragaszkodunk azokhoz a szavakhoz, amelyeket mi megszoktunk, amelyeket örököltünk, amelyeket használunk a napok során, és ebben az esetben nekünk kell megtanítani a számítógépet, hiszen ő megjegyzés utána már el fogja fogadni, sőt, talán azt ajánlja föl nekünk a következő szövegrészben. Akkor ez egy örök tanulás és tanítás, mind a kettő igaz erre a helyesírási versenyre is. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Krappányi Papágnessel, az intézmény vezetőjével beszélgettünk arról, hogy hogyan is jött 6 évvel ezelőtt ennek a versenynek az ötlete. Elsős és másodikos kolléganőim agyából pattant ki, ha lehet ilyet mondani, ez az ötlet, hisz a magyar nyelv az mindig is fontos volt a pedagógusok számára, nem csak azért, mert a programjaink tartalmazzák ugye az alapkészségeknek a fejlesztését, hanem valóban úgy gondoljuk, hogy Magyarországon egy magyar embernek nagyon fontos, hogy helyesen tudjon beszélni és írni. Aztán az ötletet Ted követte, és 6 évvel ezelőtt aztán összeültek a kollégák, és megfogalmazódott ennek a versenynek a gondolata, illetve technikailag is úgymond testre töltött. Természetesen ugye fontosnak tartották azt, hogy a kicsiknek, akik megtanulják első-másodikba a betűvetést, hogy alsós gyerekeknek, hisz az alsós gyerekeknek egy azért eléggé kevés a verseny lehetőség, és ez is inspirálta ezt a versenyt. Itt azért hallottuk, hogy többfajta feladat, tehát a teszttől a megválaszolósig, tehát sok-sok fajta feladat van. Reméljük, hogy mindenki jól teljesít, és azért láttuk itt az aulában, amennyit van, hogy nagyon nagy az érdeklődés. Igen, nagyon örülünk, mert a 6 év alatt mindig is partnerek voltak a társintézmények, illetve a városban a többi általános iskola pedagógusai, és hát természetesen a szülők, hogy részt vegyenek. Én úgy gondolom, hogy méltán mondhatom, hogy nívós versenyen, hisz a kollégáim mindent megtesznek. Nem csak tartalmilag, hanem küllemileg, formailag is, hogy ez valóban nívós legyen, és valóban nagy az érdeklődés. Talán azért is, amit az előbb mondtam, hogy ez egy megmérettetési lehetőség, és minden pedagógus alsós tanítónéni fontosnak tartja a magyar nyelv ápolását. Reméljük, akkor jövőre találkozunk a 7. versenyen is. Úgy legyen, mi is bízunk benne, és szeretettel várjuk az iskolákat, és hát természetesen a kisdiákokat. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen, hogy megtiszteltek bennünket, és jövőre is várjuk Önöket. Nyirini Kátai Katalinnal beszélgetünk itt a sok-sok tojáskép és sok-sok tojásémból készült és azzal díszített tárgy között. Ez azt jelenti, hogy ismét volt egy pályázat, melyet meghirdetett. Honnan jött az ötlet? Jó kérdés, az ötlet úgy születik, szoktam mondani. Egyszerűen, ahogy gondolkozom, hogy mi az, ami még öko, és öko, és öko, és akkor így jött, hogy a tojáshéj az mindenképpen az. És úgy gondolom, hogy ez minden háztartásban könnyen megtalálható, tehát hozzájuthattak a gyerekek, a szülők is könnyen az alapanyaghoz, így már tényleg csak a fantáziának kellett beindulni. És tényleg vannak itt olyan dolgok, amelyet az ember tényleg szívesen hazavinne, hogy otthon is olyan jó lenne a lakásban. Igen, tulajdonképpen a pályázat kiírásának az egyik része az volt, hogy olyan tárgyakat készítsenek, ami díszítheti lakásunkat. Ezért is van, hogy én is úgy próbáltam ezt a kis sarkot az aulában berendezni, mintha egy szoba lenne. Tehát eleve ugye a kandalló, az ablakrész, a fal díszítése, a dohányzóasztal díszítése, tehát ez mind-mind kopogtató, mind megjelenik ezekben a munkákban, úgyhogy nem volt nehéz berendezni egy ilyen kis szobácskát. Reméljük, hogy az eredményhirdetésen mindenki örülni fog majd a helyezésének, és önt ismerve már megvan a következő pályázatnak az ötlete is, de erre majd még visszatérünk.
Természetesen, az már előre kitaláltam. Nyilván erről nem szeretnék még most, mert bármi is történhet, de azért elmondanám, hogy most is körülbelül egy olyan 50 pályamunka érkezett, 3 iskola nevezett az idén, és ebből tudtam ezt a gazdag kiállítást összeállítani. Köszönjük szépen, és akkor a kézműves szakkörrel pedig sok-sok csodát alkossanak még a tanév során. Igen, igyekszünk, hogy a májusi kiállításunkra megjelenhessünk. Köszönöm szépen!